Rég volt. Tán igaz is volt, amit most elmesélek nektek. Az ország egész birtokló Ozmán félholdat Kiflivé harabdálta a győzhetetlen Eugén. A Kifli utolsó falatkája Temesvár volt. Már csak ezt a morzsa várocskát kellett bevennie, hogy végre az egész országban a császár parancsolhasson a török szultán helyett. Ám ez a morzsa kemény falatnak bizonyult, mert maga a hős Ahmed pasa védte a falakat a hadak szavolyai oroszlánja ellen. A dúló ég és földi háború elől menekült minden ártatlan lélek. Összekapkodták szegényes motyóikat, és békésebb vidékre vándoroltak. De menekültek az erdők, mezők vadjai is, és elmenekültek, tán örökre, a mocsarak, ligetek manói, lidércei, tündérei is. És akkor a győzhetetlen Eugén kiadta a parancsot. És még egyszer! Tűz! Értettem! És még egyszer! Tűz! És még egyszer! Tűz! Hideg. Hát erről nem volt szó. Nem jöjtek meg Brünnhildát! A hős Ahmed szól hozzátok, igaz hitűek. Tartsatok ki, vitézek! Én megyek, de a segítség jön. És Ahmed basa egyetlen kislányával és legdrágább kincseivel szívbéli barátjához, Bocsinkai Gáspárhoz menekült a Rejtekúton. Ne sírj már, Szófika! Jaj, ilyen bőgőmasinát kell nékem feleségül vennem. Nincs sok időnk hátra, Gáspár. Menekülnünk kell. Menekülni? Nekem? Hiszen én magyar vagyok. Nem megyek én sehová. De a kincseidet elrejtheted nálam. A fejemmel felelek értük. Ha ideér a háború, már pedig ideér, Gáspár, hamarosan, a te fejed sem marad sokáig a nyakadon. A császár nem bocsájtja meg, hogy velünk barátkoztál. De hiszen sok magyar élt veletek békességben. Ej, csak hogy barátom, de szépen meg is tollasodtál. Ez nagyobb bűn, mint a török barátság. Az bizony igaz. De hát a kastély, a birtok. Na hallgass rám, Gáspár, bolond világ lesz itt nem sokára. Az én derékvitézeim se tartják már soká a várat. Most az élet a fontosabb. Tied és a fiadé. Donnerwetter, hogy is tanította Montecuccoli? Ha a győzelem gátja a gát, akkor fel kell robbantani. Aha, a gát! Felrobbantani a gátat! Értettem!
gát aláaknázás által alá lett aknázva általunk. Felrobbantani! És most! Rohan! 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 Baj van! Vizet! Hozzatok vizet! Olli, Justus megment! Sajtán csukott megment! Gyorsan! Nix Deutsch. Nur ein Gastarbeiter. Elöntötte a víz az egész környéket! Gáspár! Tartsd az irány! Vigyázz! Szúgó következik! Szófia! Apa, segíts! Jó lesz! Tapasztod! Apa, Szófiát elvitte az ágy! A lányom! Utána! A gyermekem! Oda lett az én drága kislányom! Merre vagy, Szófika? Nem érted! A lányom! Szofi! Szofikám! Szofi! Csak bátran, tapsi, kapaszkodj, hát a testvérkédet hol hagytad? Gyere, kicsi! Te csak húzz szépen tovább, ha már teknőt adott hozzá az ég. Mi a Szafi? Ó, már én is látom. Ide, ide, kicsikém! No, kis cseppem, nyugodj már. Hát ez mi? Csak nem. Te vagy hát a kis... Szofi! Hát, ha így akarod, nem bánom. Legyen a te neved is Szaffi. Ezentúl 2 Szaffink lesz. Felneveljük őket erőben, egészségben. Egyetlen kicsi lányom. Vízár, hajtás. Virradatra megleljük a lányodat. Nyugodj meg már, kérlek. Új hazánkban, Törökországban nem sok boldogságban volt részünk. A szultán lefejeztette Ahmed Basát Temesvár elestéjét. Egyetlen pártfogónk halálát csak hamar követte apámé. Isten veled, édesfiam. Itt kell, hogy hagyjalak idegenben. Idegen országban. Az én időm lejárt. Légy becsületes és hű fia hazádnak. Méltó a bocsinkai névre. Oltalmazd a gyengébet. Adj kenyeret a szegénynek, otthont a bújtosónak. Térj vissza Magyarországra, amint csak lehet. Szerezd vissza otthonunkat. A kincs. A Basa kincse. Jó szívű cigányok szánták meg éhező árva magamat, hozzájuk csatlakoztam. Velük osztottam meg a csavargó élet minden gondját, örömét. Együtt kószáltunk a világban, nekik, nektek köszönhetem életemet és mindazt, amit tudok.
Egyszer aztán meghallottam, hogy a császár megkegyelmezett a bujdosóknak. És visszakaphatom otthonomat is, amiért egész eddigi életemben sóvárogtam. Ne féljetek! Nem leszek hálátlan! Nálam ti is mindig otthont, menedéket találhattok. Hát ne hitte Jónás az uraknak. De hisz én is úr vagyok, Gazi bátyám. És itt a tarsolyomban az írás, hogy visszakapom a kastélyt meg a birtokot. Hiszem, ha látom. Na hát, majd meglátod. Fogtok ti még csodálkozni. Na, itt az elágazás, innen már tudod az utat. Aztán majd üzenj értünk, Jónás. Jónás uraság. Hát Isten veled, és sok szerencsét. Hát, hazaértünk, cimbora. Ha ezt szegény apám megérhette volna. Előbb még bejelentjük a kormányzónak, hogy élünk a közkegyelemmel, és iktasson be a birtokomba, aztán utcú! Vár a fényes kastélyom, téged meg illatos szénanyoszoja. Ne félj, külön inasod lesz, aki aranyvájúból etett, ezüst vederből itat. Holnap pedig országra szóló vigasságot tartunk, hogy emlegesse meg mindenki Bocsinkai Jónás uraság hazatérését. Aztán megkeressük a Basa kincsét, ha a pokol fészkes fenekére is ásták az öregek. Nagyot néznek majd Gazi bátyámék. Holtuk napjáig se lesz gondjuk semmire. Kupidónak nyila keblem által, döfé, mi által lett szívem mindörökké övé. Övé, vagyis tied szépséges Vénuszom, ébren virrasztva is csak rólad álmodom, meddig jó. Ó, fogad kegyesen szépséges Arzéna, Arzéna, mi a mennydörgős ménkű rímel erre az Isten berte Arzénára? Ó, bocsáss meg, szerelmem! Haj! Ki vagy? Nevem Jónás de Genere Bocsinka! A kormányzóval akarok beszélni. Hát miért nem mindjárt a magasságos Atya Úristennel? Na, kocsolj innét te, kasszas cigánypordé! Hogy mersz így beszélni Bocsinka örökös urával? Örökös úr? Na, ne röhögtés te, mert mellé lövök. Persze, ma bevitész kapitány. Uram, megjutalmazom bőséges. Te, na, elég a mókából. Erős ember vagy? Igen. Na, akkor hord el magad, te Einstein! Ja, egy arany. Hogy az arany, hogy... Arzéna, muskéta. Nem, ez nem jó. Miért nem hívnak Grétinek vagy Lizinek? Mennyi gyönyörű rímet tudnék ráírni. Lizi, bizi, piszi, rizi, bizi. Na de Arzéna, ez a név is annak a fukarapádnak a műve. Még a rímet is sajnálta tőlem. Van szerencsém magam bemutatni, kormányzó úr. Nevem Jónás de Genere Bocsinka. Bocsinka, Arzéna. Ez rímel. Micsoda? Bocsinka? Azaz Bocsinkai Jónás, miként ezt igazolni is tudom, ezen kutyabőrrel. Kérem, iktasson be kegyelmet, kormányzó uram, jogos örökségembe. Kimondja a törvény, hogy aki folyóév július havának első napjáig él a császári keggyel, visszanyeri elkobzott birtokát. Hát én ezennel élek vele.
Így mondja ki a törvény. És ma június 30-a van. Úgy. Egyetlen nap. Egyetlen nyomorult istenverte nap. Na gyere, koszos! Azaz, hogy jöjjön kegyelmed, Jónás, degenere bocsinka. Degenere bocsinka. Ide figyelj, te kölyök! Azaz hallgassa meg atyai tanácsomat, kegyelmed. Hagyja a pokolba azt a nyavajás birtokot. A háború úgyis alaposan tönkretette. A földjei meg csupa mocsár, nem terem azon semmi, csak szúnyogféreg, meg hideg lelés. Majd rendbe hozatok, nem félek én a munkától, kegyelmes uram. Ám a császári kincstár, hogy ezzel is kifejezze a hazatérők iránti jóindulatát, felajánl kegyelmednek a birtokért 100 aranyat. Gondolja meg, kedves barátom, 100 csengő arany. Köszönöm kormányzó uramnak szíves szándékát, de őseim földjét nem adhatom el semmi pénzért. 200 arany. Remélem, mint hogyha jó barátomat mi hamarabb vendégül láthatom kastélyomban, addig is tartson meg kegyelmed szíves emlékezetében. Orvá! 211, 17, 217 arany, 38 picula. Vége, mindennek vége. Honzola! Hol a pokolban kújtorogtál? Tudod, hogy a várból csak az engedélyemmel léphetsz ki? Sí, maestro, éppen egy új elixírt kevertem. Reggel pedig az ásatásokat ellenőriztem engedelmével. A kutatások a legjobb irányba fejlődnek. Megvan a basa kincse? Bravo, Huzzola! Meg vagyunk mentve. Ez a tiéd, a jó hírért. Végre megvan a kincs. Sí, a kincs megvan, csak nem tudom hol. Micsoda? Nem tudtam, hogy ilyen sürgős. Még hogy nem tudtad, megölsz, te gazember, de előtte a te fejed kerül karóba. Na, de mi történt, kegyelmes uram? A kincstári kasszából kivettem 1000 aranyat. A legénységnek fél évi zsoldjával tartozom. Annak a véndisznó loncsárnak legalább ugyanannyival, de ha dupla kamatot számít, akkor 2 annyival. Bármelyik pillanatban betoppanhat a kamarától az inspektor, és ráadásul rám szabadította az ördög azt a cigány sutyót, azt a popsin vagy pacsnin. Csak nem a bocsinkai! Te ne csodálkozzál nekem, mert felnégyeltetlek. Most ment el a nyavajás. Ha csak egyetlen napot késik, a koronára száll a birtoka, és akkor mi kezeltük volna, míg megtaláljuk a basa kincsét. Visszafizethettem volna mindent. Ráadásul bármilyen rangot is vásárolhatta volna, amely nélkül nem nyújtja nekem az én arzénám hozománnyal teli bájos kacsóját. Ó, hogy az a mennydörgős ménkű! És? Te ne érdeklődj itt nekem, mert ágyú elé köttetlek. Hát csak nem méltóztatod akkora bakot lőni, hogy beiktatta a birtokába a bocsinkai kölyköt. Hát mi az ördögöt tehettem volna, egyszer így rendelkezik ez az átkozott törvény. Madonna mia, pericoloso, la mobile così, quanta costa. Ó, hogy erre nem jöttem rá a szentségit. Mert azt, aki már nincs, nem kell beiktatni. A kutya se kereste volna. Nagy könnyelműség volt elengedni, kegyelmes uram. És ezt csak most mondod, te lator! De ami késik, a rajtunk nem múlik. Ott kocog a fickó már a nádasban. Akkor most szépen utána lopózol és hátulról leszúrod. No. Én értelmiségi vagyok. Okirathamisítás, méregkeverés, pénzhamisítás, filmkritika. Az igen, de gyilkosság van! Én nem bírok vért látni! Mit ígértél 2 esztendeje, amikor Bolonyában megmentettelek a kínpadtól? Már 2 éve. Hogy szalad az idő? Ennyi ideig eltart egy katlónak. Megesküdtél, hogy minden parancsombakon teljesíted. Akarod, hogy kitoljam a szemed? Nem, kegyelmes úr. Menni fog anélkül is. Akkor kocrodj, és intézd el. Hát én nem tudom, mit fog ehhez szólni a mama. Értem, hogy én a szememmel láttam, hogy beletette. Ez sehol nincs. Még az apám mesélte, hogy Temesvárról jövet, arról a dombról látjuk meg először a kastélyt, aminek a tetején egy vény nyárfa áll. Hát csak ez lehet az. Nem látok más fát a környéken. Hé, Gin, ide figyelj! Hunyjuk be a szemünket, és csak a domb tetején nyissuk ki, jó?
Most! Na, most igazán gyönyörű vagy, Bundás. Tudod mit? Gyere, ússzunk versenyt a tuskóig. Na, rajta! Én győztem, Bundás! Bundás? Hol vagy? Bundás? Ó, na hát, te csaltál! Megállj, Gaszvickó, igenis csaltál, tudd meg! Köszönöm, Bundás. Ez igazán gyönyörű. Jó. Tóbiás! Ejnye, Bundás! Szégyeld magad! Micsoda viselkedés ez! Add csak szépen vissza! Na, nem bánom. Most az egyszer megbocsátok, de ha még egyszer irigy leszel, egy hétig nem szólok hozzád. Hát ti is itt vagytok. Bendegúz! Jól van, Bendegúz. Nesze, ki ne maradjál. Egy idegen. Menekülj, Bundás! Szofi! Szofi! Gyere, bújjunk el, egy idegen! Látod, Cimbora? Itt biztosan a kincset keresték. Talán már meg is találták. Nem, az nem lehet. A kormányzó úr biztosan megmondta volna. Hiába nézel. Ő egy nemes lelkű úriember. Azt mondta nekem. Kedves barátom. Felismerte bennem a rangja Bélit. Gyere csak bátran, hiszen itthon vagyunk. Na, hát ez lehetett az ebédlő. Vagy a könyvtár. Kicsit húzatos ez a ház. Ajaj, hol fogunk mi itt aludni? Mi a fene? Nem vagyunk egyedül? Ja, hogy ti vagytok. Könnyű nektek, ti tudtok gerendálógva is aludni. Ez lehetett a konyha. Na, itt se fogunk ma vacsorázni. Becsaptalak, Gin. Nincs itt sem aranyvájú, sem ezüstveder. Hidd el, nem így képzeltem el én se a hazatérést. Keresünk egy zugot magunknak éjszakára, aztán holnap elmegyünk a karaván után. Rajtam fog nevetni mindenki. Fényes úri kastély, szolgák hada fogad majd, külön inas! Szegény Gin. Gyerünk, mielőtt a fejünkre omlik az egész. Csak még egy valamit keresek. Látod, Gin? Ő volt az anyám. Ajaj,
Mihez kezdjek most ezzel az árva arannyal? Ráadásul ez is hamis. Mégiscsak jobb lett volna hallgatnom a kormányzó úrra. Kastély, birtok, nem ér az egész egy lyukas garas sem. De azért mi ugye jó barátok maradunk. Hiszen ha megtalálnók a basa kincsét, ha csak nem legenda az egész. De ha létezik is, mire megtalálnám egy szál magamban, már rég éhen haltam. Gin, te is érzed? Füst! Itt valahol tűz ég, és a tűzön talán a vacsora. És ahol vacsora fő, Bocsinka urát biztosan meghívják rá, ugye Cimbora? Tehát maradt még apámnak itt valami bujdosó jobb ágya. Cimbora, még az egyszer gondoskodj magadról. Szerencsés jó estét mindnyájuknak. A szentség! Minden jótét lélek dicséri az urat. Fekete macska, halálmadár, varangy! Ez valami lápi boszorkány tanyája lehet. Na, mit mondtam? Úgy látszik, te vagy itt a házura, én meg a birtokura. Bocsinkai Jónás személyesen. Jónás, hát mégiscsak visszajött. Hát vendégünk jött. Isten hozta Urficska szegény, magányosan érdegölő Caprinkánál. Jó estét, anyó. Na ne félj, itt te is otthonra lesz. Valami vadász pusztíthatta el anyját a kis árvát. Asszonyság, az én nevem Jónás de Genere Bocsinka, és ennek az egész birtoknak én vagyok. Tudom, lelkecském, megmondta az álmom, hogy ide várhatlak. Aztán éhesek vagyunk-e? Hát, mit tagadás? Tudom, kis bogaram, hiszen 2 napja egy nyeletet sem ettél. Sipirt Szaffi, aki irigy, az nem kap vacsorát. Gyerekek, itt a vacsora. Benne sok-sok finom falat, még a vendégnek is marad. Én nem vagyok vendég, én a földes úr vagyok. Szaffi, merre bujkálsz? Teríts meg az éhes vándornak. Jó, hogy nem koldus. Varázslat, boszorkányság, Szaffi, hiszen az előbb még macska volt. Jónás, jó lesz vigyázni, itt még a végén engem is elvarázsolhatnak. Igyekezz már, bogárkám! Bámulhatod még eleget. Hozz friss vizet a forrásról. Igen, mamácska. A tányérokat meg elfeledte ez a kótyakos lány. Áj, Szaffi! Szaffi! Azonnal visszapottantod a vízbe azt a potykát. Spircic! Most megint macskává változott. Most meg újból lány. Sipirc. Ez lehet a varázsige. Pedig milyen gyönyörű. Szaffi, te a vendég mellé ülsz. Hát a világítás hol marad? Ékes, mécses, százlángos, gyújts világot, Szent János. Merte a vendégünknek. Tál, tál, teli tál, kővé lesz, mit meghagytál. Fogyaszd, Jónás, jó étvággyal. Lyukas Jónás. Ennyi, no, hát én igaz. Jónás, csiba te!
Hát elröppent az idő, Urficska. De is szépen felcseperedtél pedig. Emlékszem, pelyhes kis fióka voltál, amikor atyád urad menekített a vészből. A bujdosásban halt meg szegény. Engem meg a cigányok fogadtak be maguk közé. Azt reméltem, hogy meghálálhatom nekik, de fényes kastély és serényszolgák helyett csak romok és pusztulás fogadtak. Jaj, de keserű viszontlátás. Már csak egyetlen pislákoló reményem maradt. Tudom, fiam, tudom. Sokat tudsz rólam, anyó. Te is a mi cselédünk voltál? Csak a magamé, és az is maradok. Borbála! De látom, szolgád neked is akar. Egymást szolgáljuk itt mind. Egymást tápláljuk, egymást védjük, ápoljuk, mint a jó testvérek. Tudd meg, Urficska, csak az az úr, aki maga felett úr, és sohasem szorul szolgákra. Kódis bölcsesség ez, anyu. Bizony, hogy lesz nekem szolgám egy egész had, ha a basa kincsét megtalálom. Tudod is, te fiam, hogy mi a kincs? Na, hogy ne tudnám, hát csengő arany, szikrázó gyémánt. Aha, sár, meg kavics. Van olyan, ami többet ér aranynál, gyémántnál. Úgy látom, sok balgaságot kell még cselekedned a jövőben, Urficska, hogy megokosodj. Hát, ha te így a jövőbe látsz, néne, mondd meg azt is, hogy hol található az a kincs. És hogy megtalálom-e. Vagy boszorkány létedre nem tudsz jósolni? Köszönöm, úrfia, megtiszteltetést. No, mutasd csak a tenyered. Az van ideírva, hogy melléd szegődik a szerencse, ha el nem szöksz előle. Meg az, hogy egyik házból futni fogsz, a másikból házasodsz. Házasodom? Hát ez meg lehet, de nem akárki macskáját veszem el. Azt jövendőd meg, meglelem-e a kincset? Meg bizony, a feleséged juttat majd a kincshez a lakodalmad napján. No, akkor már holnap megházasodom. Ó, Reggel indulok háztűznézőbe, de a házat megválogatom. Ha igazat jósoltál, anyó, meg lesz ért a jutalmad, holnap pedig hozzatok rendbe egy szobát a kastélyomban a feleségemnek. nyau! Igenis, Urficska. Micsoda dolog ez, spirc! Be. No, úgy gondolom, ideje nyugovóra térni. Spirc! Bravo, Puzzola! Minden világos. Az úrfit megházasítjuk, megtalálja a kincset, aztán... Miénk lesz a nem értek arany, aztán a lovagot teszem el lábalól, aztán loncsát. Korpodibákkó, mennyi munka! Jónás, te kint alszol. Szaffita a helyeden. Szép álmokat, Urficska. Nyau! Jóét! Nem, ne fáradj, anyó. Én inkább kint alszom, itt úgyis szűkösen lennénk, és köszönöm a vacsorát. Majd legközelebb a többivel. Bolondok ezek a gyerekek, ugye, Szaffi? De mi majd vigyázzunk rájuk, jó? Hol tekereg ilyen sokáig ez a féreg Puzzola? Megölte azt a kölyköt? Vagy az ölte meg őt? Ha a kölyök ölte meg, megölöm a kölyköt. Ha nem ölte meg, megölöm őt is meg. Megölök mindenkit és kész! Strázsamester! Igenis, Láttad-e Puzzolát valahol? És ha nem, hol? Jelentem alásson, valahol délóta nem láttam. A puskámat, meg a lovam! Nem, egy csónakot. Vadászni megyek. Most, vak sötét éjnek évadján. Most lelépni! Mindenkit megölök, az a legbiztosabb. Hát, Isten áldjon, anyu, vacsorára visszajövünk, és ne felejts a szobát a kastélyomban. Meg lesz, úrfi, ahogy parancsoltad. És a macskáját is üdvözlöm. Meg fogom neki mondani. Elment. Te meg ott körtét reggeliztél. Soha többet nem jön vissza. Nem, hallottad? Már estére megjön asszonyostól. Akkora úgyis vízbe ölöm magam.
Hát úgyis kihúzza Bundás meg Tóbiás, a bogjas hajadnál fogva. Ejnyen, szélúrfinak zápora párja. Hiába vártam rá, mégsem engem választ. Egy jó nyaklevest érdemelne a kelekótya, de majd megkapja mástól. Segíts rajta, édes jó Cafrinka. Hiszen éppen azt teszem, ahol azt kéri, amit nem kaphat, ott azt kapja, amit nem kér. Hadd fusson a rangja Béli után. Én már azt se bánom, csak baja ne essék. Hát ennyire megtetszett. Derék kis legény, akár az apja volt. Macskának nézett, és elkergetett. Úgy kell, neked miért hagytad? Ugortam volna a nyakába? Elég legyen az egeritatásból. A legényke még zöldecske, de majd megérik estére. Mamácska, nem volna valami varázslat? Neked elvette a szerelem az eszed. 2 ilyen bolondot. Itt van a varázslat. Ha nem hiszed, nézz a tó tükrébe. Még hogy varázslat. Szafi, elmész utána, és nem hagyod el egy percre sem. Érted? Na szaladj! Jelentem alásan, jobb, azaz bal, amarról kacsák. Jelentem alásan, emerről libák. Mi más madárra várunk, fiam. Kócsag. A kutyafáját, Szafi kisasszony! Micsoda dolog ez? Tölts! Lizirém! Micsoda? Ide jön! Magasságos, nagyon. Húzzol, ha? Szégyelhetnéd magad, hogy férfi ember után futkosol. És hiába váltottad át a szoknyádat megint macskabőrre, az illendőség ezt akkor is tiltja. Szafi! Sipirc! Valóban, mintha az előbb lőtt volna a közelemben valaki. De ki mer vadászni az én birtokomon? Futni hagytad a kölyköt, te! De csak azért magasságos, hogy kifecsegje a nagy titkot. A kincs... Hol a kincs? Biztonságban. Szerencsére még ő sem tudja, hogy hol. Micsoda? De az a lábi boszorkány megjósolta neki, hogy a felesége majd megálmodja. De is nincs neki. Épp ezért nyomban meg kell házasítani, élve vagy halva. Vigyázzon, jó fickó. A pízai ferdeszűzre kérem magasságos, csak mindent bízol rá. De honnan szerezzünk neki asszonyt? 100 mérföldön belül nem találni egy valamire való lányt, mind elhurcolták még a háború alatt. Akit meg itt hagyta. Egy azért maradt. Mit akarsz azzal a csappal? Nem vagyok feldúlva. Majd lesz magasságos úr, majd lesz. Ejnye, kormányzó úr! Szép dolog ez. Más birtokán vadász? Ó, magasságos lovag úr, tiszteletes bocsánatát kéri az úrnak. Ha nem csalódom, az ifjú Bocsinkai Jónás nemes urat tisztelhetjük kegyelmedben. Így van. Hát egyszerűen eltévedtük ebben a határtalan ingoványban. Már éppen jelzőlövést adtuk le, amikor hála boldogságos Madonnának erre tévedt kegyelmed. Most már biztonsággal kijuthatunk innen. Szívesen megbocsájtok, kedves jó kormányzó uram, és felhatalmazom kegyelmedet, hogy ahol s amikor csak kedve tartja, vadászhat a birtokomon. Grácie! Köszönjük kegyelmednek! De ha már így összeterelt minket a szerencsés véletlen, hadd kérjek egy tanácsot. Házasodni szándékozom. Hol találhatnék hozzám illő, szemrevaló úri kisasszony? Hát gyönyörűséges, előkelő úri kisasszony, persze tisztes hozomány. Miért nekem hozomány? Dús gazdag leszek amúgy is a lakodalmam napján. Hát természetesen, oly bolga. Elfelejtettem, hogy uraságod mostanáig bújdos némést osztatott, így nem is hallhatta még a környék leggazdagabb birtokos a szépséges leánykájának, Loncsár Arzénának nevét. Loncsár Arzéna?
Már is meglátogatom Arzéna kisasszony. Csak menjen kegyelmed arra, a toronyirát, és megtalálja a loncsár birtokot. Már a szag után is. A fényes menyegzőre természetesen hivatalosak lesznek az urak is. No, gyerünk, Jin. Na. Mit tettél, te akasztófára való? Nem tehettem mást, magasságos. Arzéna kisasszony az egyetlen eladó lánya környéken. De őt én akarom feleségül, te bitang! Akarja, magasságos, akarja, de nem tudja, mert Arzéna kisasszony csak bárónak hajlandó igent rebegni. Lovagságodnak előbb meg kell keríteni a kincset, hogy azon báróságot vásárolhasson, de a kincshez csak úgy juthat, hogy Arzéna megálmodja a kölyöknek a lakodalmukon a rejteg helyet. Mi a kincset kiássuk, és helyére a kölyköt beássuk el benne. Magasságon, mint helytartó, a kincset az állam tulajdonába veszi, nehogy elkallódjon. Visszafizeti a tartozásait, egy részét elküldi a kincstárnak, amiért kegyelmességedet báróvá emelik. Ezután, mint gazdag földes úr főnemes, megkéri Arzéna kisasszony kezét, amelyet ő boldogan nyújt magasságodnak, és megvigasztalja a bánatos özvegyet. Minek utána semmi akadálya nem lévén magasságotnak a boldogságának, alázatos szolgáját, pupúzolát, engem bőkezűen megjutalmazza, útjára bocsátja, ekolá. Érti, magasságos? Én csak azt tudom, hogy ha balul üt ki a terved, sírva könyörgöd magad vissza a bolonyai pribé kínzókamrájába. Jótás, degedere, bocsonka. Bocsinka? A szomszéd? Hozott ördög, uracská! Hé, mászoló! Hogy mered bántani Yorkshire lordját? Gyere, úrficska, gyere. Nézzük meg, mit pacsmagolt ez itt össze. Ez a mosoly bárgyú. Javíts ki! Ne az enyémet, az anyacsászárnét. Te kontár! Katrodj! Úrficska. Cup. Hát hazacsalt a közkegyelem. Nevet sértésnek, de ugyancsak csenevész vagy. Nem baj. A jó öreg loncsár szomszéd majd felhízlal. Lájóhoz, barátocskám, itatás! Nem, köszönöm. Pálinkával nem élek. Olyan nincs, orficska! Loncsár papánál vedelni kell. Kocincs! Vagy nézed az egyszerű cocakupecet? Én? Dehogy, hisz éppen az a tisztes szándék. No, azért! No! Isten, fenékik! No, ezt most az én egészségemre. Fenékik! Ezt meg a barátságunkra. Fenékik! Barátocskám, úgy nem megy a lábodba. Most mesélj, mi szél hozott erre? Én... házasodni akarok. Én a lányodat feleségül. Arzénát szeretnéd, de rég dolog, igen, de rég. Aztán a kormányzó úr, tud-e nemes szándokodról? Tud, ő ajánlotta.
ebben a gazpuzzól a mocskos mancsa van. Mit tetsz? Nem, semmi, aztán van-e elég pénzed, hogy rangjához méltón eltartsd az én úri módhoz szokott leánykámat? Van. Enyém a kincs basája. Mi? Megtaláltad a vasa kincsét? Hol? A tenyeremben. Oda van írva, megjósolták a jóságos bokorszárny. Boszorkány. Hát végül is a te birtokodban van, tehát a tied. Előbb-utóbb csak előkerül. Azil! Vezesd az úrfi... Vár, inkább magam jelentem be Arzénácskának, hogy kérője érkezett. Vezesd az úrfit a szalomba! Igenis, erre béltóztasség. Nem értem. Miért nem szúrta le ezt a kölköt a kormányzó? Bár, ha Arzéna hozzámegy, enyém lesz a kincs is, és a birtok is. Most légy okos, loncsár, Mi ez? Elevenen nyúzzák a malacokat. Arzéna kisasszony éppen énekleckét vesz. Jó erős gigája lehet. Ezt nem bírom, ez is agyú! Bravo! Elmehetsz, már a vége a kornyikálásnak. De atyám, mi durva tónus ez itt a múzsák szentében. Jó, cicomázd fel magad, lányom. Kérőd jött. Megint elfeledte atyám, hogy csak a pórok tegeződnek a sarjaikkal. Nem. Csak nem megint az a közönséges, bárdolatlan egyén, aki nem tud megkülönböztetni egy kanzonettet egy molett kantól. Nem a lovag. Jóvérű, fiatal, nemes ember, és ha szereted a te lompos vén apád. Fidosz! Hányszor figyelmeztessem, atyám, hogy a tegezés... Jól van, jó, hát ha ti kegyed az édes apádon. Bizonnyal, mivel ez a kötelességem. Na, akkor leszel szíves kegyesen fogadni azt a tafickót. Nem tudom, atyám, mivel lelkemet immár Ápollónnak jegyeztem el. Erről én nem is tudtam. Ki az a csavargó? Legalább gazdag? De atyám, ő a múzsák, a költészet isten a görög mitológiában. Ne cibál, te dögbe plakockán rúglak. Az én vérem, nem lesz itt semmi baj. Jódás degedere bocsonga. Kéretem. Jó estét! Arzén kedves! Megkérem a feleségem. Ez hallatlan. Mi van ezen vihognivaló, uram? Ez vért kíván. Hol a kardom? Hol a kardom? Milyen mulatságos illető ön. Ám a házasság nem tréfa. Miként egy suskolófa latin poéta is megénekelte. Szükségeltetik, hogy a résztvevő felek egészen összeillő legyen vagyonban és rangban. Az ártányházi loncsárok családfája csak főnemesi főt fogadhat férjül. Épp ezért eltökélt szándékom, hogy jövendőbelim legalább báró lesz. Mondom, báró. Báró? Én nem vagyok báró. Akkor pedig igyekezzék, mert amíg meg nem bárósodik, zárva lesznek ön előtt szívem ajtójai. És most Isten önnek. Na de uram, miféle interferencia ez? Segítség!
Kisasszony, hagyja abba, mert megnyúzom. Meg akar nyúzni! Segítség! Nem kegyedet, ez a másik macskát megvájt a boszorkány rajzát. Jaj, a csecsebecsényű! Szofi az anyád! Megveszett! Jaj, nem bírom, nem bírom. Az oltárterítőm! Tegye le, még nincs is kész! Csak épp leugrasztom ezt a... Bonjour! Szép madár! Jaj, elolélok! Repülősor! Ásil! Kisasszony, a Déa! Vakament a pegye! Úgy, ki a szétszer! Asér, te állat! Ásil! Az úr távozni óhajt. Ég áldja, kisasszony, és ne búsuljon kegyed. Visszatérek én még, mint báró. Malackám! Hogy tetszett a kérő? Devla vigyen el, ha én még egyszer iszom. Szép dolog ez, kisasszony. Így viselkedni egy úri házban. Nem az a madár. Na gyere ide. Menjünk, Szafi. Júj, a fejem. Gin, lovacskám. Ó, bocsánat. Megengedi, kisasszony? Na gyerünk, cimbora. A fiú nem Arsena Zsannere. Mielőbb el kell tenni lábalól. Tehát előbb báróvá kell lennem, csak úgy kapok feleséget. Hiszen kapnék én a császártól báróságot, ha néki adnám a basa kincsének felét, de ahhoz meg csak úgy juthatok, ha előbb megházasodom. És már itt is vagyok az ördögi kör elején újra. És ha olyan feleséget találnék, aki fütyül a cifra báróságra? Szafi! De gonosz lány, hagyod azt a madarat? Hozzad ide azonnal! Szegény kis tubicám. Majd fölfalt ez a kis ördög. Változz vissza a kedvemért. No! Sipirc! Sipirc! Úgy látszik, rám nem hallgatsz. Így is jó. Hát ez mi? Feuerstein lovag saját kezibe. A lovag! Az én atyai barátom! Majd ő tanácsot ad, hogy lehetnék báró. Repülj haza, tubicám. Repülj haza, majd magam adom át a levelet. Nem értem, nem látom, megvakultam, varázslat. Nem értem. Arzénácskám. Vigyázzom a jésztről, hát még fog. Hogy az a mennydörgős. Ó, milyen gyönyörűséges. Bizony, mestermű. 10 aranyat kért érte a piktor. Micsoda? Ezért a mázolmányért? Természetesen 1 fillért sem kapott. Az más. És ezt a gyémántot, ezt engedjem ahhoz a cigány purdéhoz. Csak kölcsönbe adja magasságos, és kegyeskedjék inkább a kamatokra gondolni, amit ez a kölcsön eredményez. Olyan ez, mint egy amputáció. Fáj, amíg fűrészeli az orvos, viszont utána a betegnek nincsen lába. Mégiscsak egyszerűbb lenne megnyúvasztani, az mindig beválik. De csak, ha Arzénak is azt mondja, hozzám egy feleségül, vagy ha kikosarazza. Fújj be!
Aláson jelentem egy fontos levél saját kezüleg való átadásának szándékából kifolyólag egy cigányfélekél bebocsájtás. Ez ő. Besétált a csapdába. Mi más ez, hanem égi útmutatás? Csak fondorlatosan magasságos. Ha csak úgy okmuk fog ledöfi, még nyakunkra hoz egy vizsgálatot. Szolgálatára a kormányzó úrnak először is hálásan köszönöm agyai tanácsát. Minden ment, mint a karikacsapás. Micsoda, na most meghalsz. A kormányzó úr úgy érti, hogy na most meghalsz egy-két további jó tanácsot. Ha meg nem sértem, mi az ott a kegyelmed tisztelt feje búbján? Semmiség. Egy kis fejszellőztető csapocska. Ha túl nagy a nyomás. A felcserek szerkesztették, amikor egy török ágyúgolyó fejtörést okozott a kegyelmes nagyúrnak. Elég a fecsegésből. Hogy az a kormányzó úr úgy érti, hogy elég a fecsegésből, tehát Arzéna kisasszony igent rebegett? Hát igent még nem, de nem igen mondott nemet sem. Azt mondta, hogy csak egy bárónak hajlandó nyújtani a kezét. Elhatároztam, hogy báró leszek. Báró, előbb leszel te. A kormányzó úr úgy érti, hogy előbb lesz kegyelmed báró, mint gondolná. Hálás köszönetem a kormányzó úrnak. És mi a módja? Most jön a fondorlátás. Egyszerű. Uraságon itt a kormányzó úr színe előtt leteszi a bárósági vizsgát. Vállalja! Boldogan. Helyes! Utána már csak ő felségéhez kell folyamodnia egy levélben. A levél? Jaj, majd elfeledtem. Tessék. A fiú nem Arzéna zsánere, mielőbb el kell tenni láb alól. Roncsán! Engem? Megölni? Honnét tudja az úrfi, hogy mit tartalmaz az a levél? De hisz most olvasta fel fennhangon. De az más. Én elolvashatom, mert én a kormányzó úr bizalmasa vagyok. Feleljen úri becsület szavára. Feltörte a pecsétet, vagy sem? Nem törtem fel, de hadd kérdezzek én is valamit. Kit ábrázol az a két más? Nem ismer rá? Pedig láttak kegyelmed Arzéna kisasszony eleven valójában. Vagy hazudott? Egek. Úgy látszik, az ital megzavarta a látásom. Uraim, ezennel ünnepélyesen lemondok Arzéna kisasszony kezéről. Bravo! Bravo! Erre iszunk. Jaj! És ez mindjárt az első vizsga. A férfiasságé! Bizonyítsa be kegyelmed, hogy férfi! Fenékig! Ha ez kell a bárósághoz, akkor inkább arról is lemondok. Itt ki, vagy a Kardom hegyére tűzlek? Ne szúrja le, gondoljon a vizsgálatra. A méreg majd a gutaütés jeleit fogja mutatni. Micsoda remek méreg. Kár, hogy már nincs több. De nekem még van kardom. De hát mit vétettem kegyelmeteknek? Csacska beszéd! Ez csak a második próba, a vitézségé. Most meg fog vívni a kormányzó úrral. Fondorlat. Hát ez alávaló gazság, hiszen kardom sincs. Felszerelésről mindig a pályázónak kell gondoskodni. Leszefasztyú! Nem mondhast halálod után, hogy orgyilkos ölt meg. Íme a lovagi becsület szép példája. Agá! Meghalsz, kölyök, mert én akarom megkaparintani a basa kincsét. Szívós, mint a gilisz. Már a nádasban is megölhettelek volna, ha ez az ütődött nem akadékoskodik. Előbb megöllek, aztán kivallottam a lápi baszorkát a kincsrejtekéről, és utána meg mágiára vettetem a lányával együtt. Hallod, Szafi? Menekülj! Ugrálj csak, fickó! Nem sokáig ugrálhatsz. Megtalálom a kincset, báró leszek, az árán és elnyerem szép Arzénám kezét. Arzéna! Azért 4
felé hasítlak. Gazember! Nyomorult furdé! Köszönöm, Szafi. Ezt jól csináltad. Fordult a kocka, kormányzó úr. Kiálltam-e a vitézség próbáját? Ki? Túlságosan is. Akkor most azonnal leírja kegyelmedő felségének a gazságait, és aztán elkotródik a környékről, különben lecsapom azt a patkolt fejét. Előbb még lássuk a bátorság próbáját. Buzzola! Elküldtem látogatóba a medveketrecbe, bro. Téged forró aranyba kéne foglalni. Már azt hittem, megcsúfol az a fickó. Legalább Góliát is megebédelhet. Már egy hete éhezik, szegény. Így áll, Buzzola. Megszolgáltad. Nem lehetne inkább egy kis készpénz? De lehet. Mihelyt megtalálod nekem a kincset, akkor megtömlek arannyal, és megkapod a menleveled is. Lovagi szavamra. Mille grácia, magasságos. Szafi, édes kis cicám. Hát még ide is követtél te, bátor, okos lányka. Pedig innét már nincs menekvés. Ez lesz a mi sorsunk is, elpusztít ez a haramja vezér. A kormányzó úr, a lovag úr. Milyen átkozott bolond voltam, hogy hittem neki. Csend van odalent. Biztos még csak szagolgatja, ízlelgeti. Sejthettem volna, hogy azért változtatott anyád macskává, hogy engem megmenekítsen a kormányzó és pribékjei elől. Csak még egyszer szabad lehetnék. Nem kéne nekem se kincs, se rang. Csak te. Élhettünk volna békén, boldogan a kis kunyhóban. Az anyó, a lovag őt is meg akarja égetni. Szafi, menekülj, próbálj valahogy eljutni. Már késő. Éko, már nyugodsz a magasságos. Ne félj, Szafi! Nem adjuk olcsón az életünket! Én megpróbálom feltartani, te addig próbálj meg eljutni az anyóhoz, és meneküljetek, meneküljetek! Na gyere! Gyere, te féreghajót akarsz! No nézd csak a Jónás! Te bibás! Mit tekereksz erre? Engem is megbabonázott az anyó. Értem a medvék nyelvét. De csak a cigánymedvét. Menyuskám, a kis bicskádat! Hogy bújtál ebbe a tányértalpas gúnyába? Hát kidaboltatta a kormányzó, hogy medvepásztort keres. Mivel a katonái közül egy sem ért rá vállalkozni, aztán én meg úgy is táncoltattam eleget a heti vásárokon, így hát elszegődtem. Menyuskám! Hát bújjok ki örömömben a bőrömből, hogy láthatom. Na bújj, most bújj. Hát ment is volna minden rendjén, de az a gaz kormányzó elsinkófálta a bérem. De még a medve menázsiát is. Ha bizony éhen vesztem volna, ha nem cserélek helyet a derék mackóval. Mármint miképpen? Hát úgy, hogy ő belém bújt. Mármint, hogy befalatoztam. Én meg nézd csak az ő bőrébe, hogy megkaphassam a menázsiát. De hát már egy hete se medve, se menázsi. Hát éppen spekuláltam, hogy lehetne kereket oldani. Hát ki lehet a ketrecből jutni? Hát ma hogy a devlába ne, mikor nálam van a kulcsa. Hanem te honnan pottyantál ide macskástól? Nem macska, ő Szafi, a mennyasszonyom. A betyárját? Hát akkor ez boszorkánsa? Az bizony. Majd mindent elmesélek, csak jussunk ki innét előbb, mert a kormányzó vesztünket akarja a basa kincse miatt. Aha, na, rá se ráncs, testvér. Kijutunk mindhárman. Ide hallgass. Azt mondd, meg. Ha, vajon? Eredj le, nézd meg, mi maradt a fickóból. Aztán takarítsd össze és hajítsd a mocsárba. Én? Ki más? Be akarod avatni az egész helyőrséget? Engedj! Hol csatangol ez a lusta cigány? Hé, te, hova viszed Góliátot? Csak éppen megsétáltatom szegény párát a jó levegőn. Viheted, aztán egy órán belül itt legyetek, mert a hátadon hegedülöm el a nótádat. Igenis, drága strázsamester úr. Enyhérts!
Mennyiért? Hát, alszult átkozott. Hol az ördögbe lehet? Elvabél! Nincs benne! Eltűntek! Drágamester, nem látta valamerre mennyértet? És ha láttam, mi között hozzá, engedélyeztem, hogy sétáltassa meg a medvét. Volt velük egy macska is? Csak egy fekete. A véreveket! Kiereszteni a véreveket! Észrevettek! Futás a hátsó falhoz! Góliát! Jaj! Nem bírom, nehéz ez a bő. Erre! Kapjátok meg! Gyere gyorsan! Gyere már! Nem bírom! Dobd le azt a nyavajás bőrt! Szafi, nem! Megőrültél! Ezt nem érted? Ő a mennyasszonyunk, Szafi. A fekete macska. Vissza kell mennem! Ér már, érsek! A bőrünkről van szó! De Szafi! Ezért azt a macskát, azt a lányt, na, túljár a kutyák, ezért előbb lesz otthon, mint te! Otthon? Az anyó! Ezek az átkozottak fel akarják perzselni a kunyhóját, figyelmeztetnem kell. Ha majd elbújik a mocsárban. Ne gárgyulj már, Jónás! Elkötünk a katonáktól 2 lovat, és utcu! Már át is értünk a határon! Bottal üthetik a nyomunkat! Nem tehetem. Te csak menekülj, Menyus, Isten áldjon, és köszönöm, hogy kihúztál a csávából, és siess! Jaj! Hús, Menyuska! Jónás, nem jó ez így! Madonna. Hát veled mi történt? Gyere meg. Ó, maestro, a macskák, a kutya, a medve. Mit hebegsz itt össze? A fickó. Jaj, a kutya, jaj, a kutya meg a macska. Jaj. Strázsamester! Parancsára! Mi a kórság az ott a kezedben? Halássan jelentem medvebőr, ahogy nézem a Góliáté. Micsoda? És hol a pásztora? Az a cigány! Elvitte Góliátot sétálni. A bőre nélkül? Hát ugye, nagyon meleg, gondoltam. Mikor utoljára láttam, még rajta volt a bőre. Azt akarod, hogy a tiéd rajtad maradjon? Egy órán belül előkeríted őket? Vidd a katonákat! Biztosan a határ felé szökött az a cigány! Igenis! A bocsinkai, a fattyú. Megszakadt. Jaj. Mit beszélsz? A lovamat! Anyu! Hey, anyu! Üdvözlöm az ifjú urat! Hát a menyecske hol maradt? Fuss! Menekülj azonnal, anyu! A kormányzó meg akar égetni. Szafi hazajött? Melyik szak? Ó, a bolondját járatja velem, mikor mindjárt rám tör a veszedelem. Hát a lányod! Ha nincs nekem lányom, csak ez a kis tekergő macskám. Szafi, drága kis cicám, hát élsz. Édes jó néném, szépen kérlek, add hozzám Szafit feleségül. Hát nem úri kisasszonyt választasz? Nem kell nekem a világon senki más, csak ő. Hát, ha annyira akarod, legyetek boldogok. De akkor mit csinálok ezzel a másikkal? Szafi. Jónás. Újabb varázslat? Már megint ez a bolondság. Nincs varázslat, 2 Szaffi van. Azaz, hogy nem is Szaffi, hanem Szófia, Mehmed Basa egyetlen leánya.
aki már régóta várja, hogy az ő Jónása megtalálja, és egybe keljetek, ahogy ezt atyáitok elhatározták. Nekem ő már örökre csak Szafi marad, az én kis macska menyasszonyom. A kormányzó úr merre ment? Eltakarodsz innét, te patkányevő. Nem látod, hogy szolgálatban vagyok? Ez a tiéd, ha megmondod, merre ment a kegyelmes úr. Arra a bocsinkai birtok felé. Hát derék, fiú vagy! Gondom lesz rád. Voilà. Hol az arany? Nem találom. Még ott? Még vakultam? Nem látom. Nem értem, hova lett az arany. Még ott? Ez hát az a híres kincs. Saffi hozománya. Most már a tiéd. Vedd el onnét azt a mocskos kezed, te suttyó! Jónás, elvesztünk. Erre a pillanatra vártam már régóta. Hiába várt rá kegyelmed, a törvény szerint a kincs minket illet. Igen, minket illet. Törvény! Itt a törvény a kezemben. Meghaltok mind a hárman, és a kincs. Puszola! Épp idejében érkeztél. Hát persze. Puzzola mindig jókor érkezik. Ne mozduljatok! Hordjátok szépen a kincset a csólakomba, aztán! Hát úgy gondoltuk, hogy mégis eljövünk segíteni, Jónáskám. Menyus. Gazi bátyám. Nélkülünk úgysem lehet lakodalmat tartani. Itt a mese vége, fussatok el véle. A csapat letelepedett a bocsinkai birtokon, felépült a kastély, felépült a többi ház is. Persze a gonoszok is elnyerték méltó büntetésüket, ahogy ez a mesében illik. A lovagurat egészségi állapotára való tekintettel felmentették a kormányzóság alól. Élete végéig dolgozott Loncsár uramnál, hogy tengernyi adósságát letörlessze. Puzzola pedig visszakerült a bolonyai tömlöcbe, ahol már szeretettel várták. Jaj, mamám! Hát ez fájt! Nem baj, Giuseppe. Te is sok fájdalmat okoztál anyai szívemnek. Nem sokára 3 szaffit szerethetett Jónás úr, és megértette végre, mit jelentett a jóslat. El fogod nyerni az igazi kincset.